kettől hőségriasztás. A mentőkhöz a nagy meleg miatt eddig átlagosan 10%-kal több riasztás futott be, mint egy normál hőmérsékletű hétköznapon. Kiváló minőségű dinnye, közel két hete tart már a dinnye szezon a megyében, és nem csak a mennyiségre, hanem a minőségre sem lehet panasz. 455 új hallgató, ennyien jutottak be a Debreceni Egyetem egészségügyi karára. A mentőtiszt, a védőnő, a szülésznő és a szociális munkás alapképzésre jelentkeztek a legtöbben Nyíregyházán. Kettől péntek éjfélig az egész országra hőségriadót rendelt el az országos tisztifőorvosi feladatokért felelős helyettes államtitkár. A Kölcsei Televízió iradóját látják. Köszöntöm Önöket! Az év eddigi legerősebb hőhulláma miatt az egészségügyi ellátórendszer és a mentőszolgálat terhelése is megnövekedik. A mentőkhöz a nagy meleg miatt eddig átlagosan 10%-kal több riasztás futott be, mint egy normál hőmérsékletű hétköznapon. A tartós hőség nem csak a valamilyen érrendszeri betegségben szenvedőket, hanem az egészséges szervezetet is megviseli. Ilyenkor bárkinél előfordulhatnak egészségi panaszok. A mentők a hőségriasztás első napján egyelőre csak egy enyhe, körülbelül 10%-os esetszám növekedést regisztráltak. A segélyhívások drasztikus emelkedésére azonban a kánikulai napok meghosszabbodásával továbbra is számítani lehet. Gyakorlatilag akár 30-40%-os esetszám növekedésre is lehet számítani az ilyen tényleg harmadfokú hőségriasztás idején, ezért az országos mentőszolgálat ilyenkor a szervezet kocsiparkjának 100%-os kapacitásával fut. Az azt jelenti, hogy az összes autón dolgozik bajtás, szabadságolási időszak ide vagy oda, de ez már egy akkora betegszám növekedést jelenthet, ami miatt muszáj, hogy egy 100%-os kapacitással álljunk a betegek rendelkezésére. Az ilyen hőséget főleg az idősebbek, a szív- és érrendszeri betegségben szenvedők, szív- és cukorbetegek, illetve a gyerekek viselik el a legnehezebben. Egyszerűen a kevés folyadékfogyasztás, a nagyfokú hőség miatt nagyon könnyű egy egyszerű hőségkollapszus, tehát egy ájulásos szituációba kerülni. Nem is kell gyakorlatilag tartósan napon tartózkodni ahhoz, hogy ez egy idős magas vénnyomás betegségben szenvedő esetében bekövetkezzen. És ami egy másik fontos korcsoport, azok pedig a gyerekek, akik ugye a kisgyerekek tűzönapon tartózkodva nagyon könnyen napszúráshoz, leégéshez vezethet, illetve az ő esetükben is nagyon komolyan kell a kiszáradás veszélyétől tartani. A meleg az autóvezetőket is megviseli, csökken a reakció idejük, fáradtak, tompák és kimerültek lesznek. A szakemberek azt tanácsolják, az autósok megfelelő mennyiségű folyadékot vigyenek magukkal, gyakrabban tartsanak pihenőt és ne hűtsék le a kelleténél jobban a jármű utasterét, mert abból kiszállva könnyen rosszul létet okozhat a hirtelen hőmérsékletváltozás. Idén sincs hiánya a magyar dinnyéből, közel két hete tart már a dinnye szezon a megyében, és nem csak a mennyiségre, hanem a minőségre sem lehet panasz. Ebben az évben különösen kiváló a termés, ami elsősorban a kedvező időjárásnak köszönhető. A Nébih kiemelt figyelmet fordít a dinnyék ellenőrzésére, ebben az évben még nem volt minőségi kifogás. Hát itt van ez a dinnye, ez már egy 100%-os érett állapotú, olyan 14-15 kilós dinnye, görög dinnye. Saját termesztési dinnyét mutatja Dobovecki István. A nagycserkeszi gazda több hektáron foglalkozik a gyümölcs termesztésével már évek óta. Vegyszert nem használ a növények ápolásához, büszke arra, hogy az övé teljesen biodinnye. Idén pedig kifejezetten ízletes is lett a termése. Ez annak is köszönhető, hogy eddig az időjárás különösen kedvezett a dinnyének. Az áprilisi hideg után a májusi-júniusi meleg jót tett a termésnek, így elegendő mennyiségű és minőségű dinnye kerülhet a piacokra. Az idei év egy kicsit jobb, mint az évekkel ezelőttiek. A tavaszon elég jó csapadékot kapott itt a sok dinnyetermelő, meg nagy cserkesz környéke. Sok napsütés volt. A dinnye szezon már két hete tart. A Nébih munkatársai nagy figyelmet fordítanak arra, hogy megfelelő minőségű dinnye kerüljön a vásárlók asztalára. Többek között vizsgálják a gyümölcs érettségét, alakját, ízét és hőmérsékletét is. De nem csak a dinnyének kell megfelelnie az ellenőrzések alkalmával, hanem a forgalmazó helynek is. Eddig azonban az ellenőrök nem éltek panasszal egyiket illetően sem. Még az olcsó dinnyébe sem került bele
legalábbis nem került elő olyan tétel, ami azért lett volna ennyire olcsó, mert rossz, tehát mindenképpen azt mondhatjuk, hogy a vizsgálatok során a minőség megfelelt, és úgy tűnik, hogy a dínya termelők is mindent elkövetnek annak érdekében, hogy legjobb dínya kerüljön a piacra. Idén Magyarországon mintegy 5000 hektáron termelnek görögdinnyét, sárga dinnyét pedig nagyjából 600 hektáron. Az öt nagy dinnyés tájkörzet között Békés után Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében foglalkoznak a legnagyobb területen a gyümölcs termesztésével. Az össztermés közel 70%-át is ez a két megye adja. Az előrejelzések szerint idén-nyáron különösen jó termés ígérkezik. Körülbelül 200 tonna görög, illetve 18 000 tonna sárga dinnye várható. Jó minőségű dinnyét előre láthatóan szeptember elejéig lehet majd vásárolni. Kábítószer birtoklásával gyanúsítanak az ibrányi rendőrök egy 41 éves nyíregyházi férfit, közölte a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei rendőrfőkapitányság. Lopásból származó tárgyakat kerestek a szabolcsi nyomozók egy nyíregyháza külterületén lévő ingatlanban. Az ibrányi rendőrös munkatársai azonban a nyíregyházi rendőrkapitányság és a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei rendőrfőkapitányság nyomozóival közösen marihuána ültetvényre bukkantak. A lakóházban, egy speciálisan kialakított helyiségben, valamint az udvaron, egy fúria sátorban 25 darab kábító hatású növényt, valamint 101,2 g növényi származékot, az elsődleges adatok szerint kábítószert találtak. A rendőrök a helyszínen a kábítószer termesztéséhez szükséges eszközöket lefoglalták, a 41 éves nyíregyházi tulajdonost előállították. A továbbiakban B. Péter ellen a nyíregyházi rendőrkapitányság ibrányi rendőrőrsén kábítószer birtoklása büntet elkövetésének megalapozott gyanúja miatt folytatnak büntető eljárást. Autómentő és személygépkocsi ütközött össze tegnap délután Nyíregyházán a Debreceni út és a Tünde utca kereszteződésében. Az autó vezetője feltehetően balra kanyarodott a tilos jelzés ellenére, és egy szemből érkező trélernek ütközött frontálisan. Az autómentő egy villanyoszlopnak is nekihajtott. Az anyagi kár több millió forint, személyi sérülés nem történt. A tavalyihoz hasonló létszámban 455 elsőéves hallgató jutott be a Debreceni Egyetem egészségügyi karára. A nyíregyházi felsőoktatási intézményben már hagyományosan a mentőtészta védőnő, a szülésznő és a szociális munkás alapképzésre jelentkeztek a legtöbben. Az egyetem ápoló szakon alapképzést indít a Beregszászi Főiskolán is. Szeptembertől bekapcsolódik az ápolók non-doktori képzésébe az egészségügyi kar. Összesen 455 fő került be a szeptemberben induló képzésekre a Debreceni Egyetem egészségügyi karára. Ebben a létszámban benne vannak az egészségügyi és szociális munka alapszakra és a mesterképzésekre jelentkezők is. A legnépszerűbb az alapszakoknál a mentőtészak volt, bár ez egy több éves, vagy azt is lehet talán mondani lassan, hogy több évtizedes hagyomány, de ugyanúgy nagyon népszerű a szülésznő és a védőnő képzésünk is. A mesterszakok esetében az egészségügyi tanárszak, ez ugye egy tavaly indult képzés, tehát még mindig nagyon népszerű, sokan jelentkeznek, illetve az úgynevezett ápolás mesterszak, amelyik kifejezetten magas létszámokkal fog indulni szeptemberben. Összesítve ez a 455 fő, ez gyakorlatilag ugyanannyi, szinte főre számítva, mint a tavalyi eredményünk volt. Ez a létszám növekedni fog szeptemberben a Beregszászi Főiskolán induló ápolási alapszakra felvett hallgatókkal, illetve a Debreceni Egyetem egészségügyi karán külföldi hallgatók is ösztöndíjjal tanulhatnak majd egészségügyi és szociális mesterszakon. A ponthatárok nem okoztak meglepetést idén, legmagasabb a szociális munka alapszakon volt 300 pont, a többin 280 és 300 pont között mozgott. Ápolás szakon mesterképzésben a 100 pontos rendszerben 90 pont kellett a bejutáshoz. Újdonság, hogy az intézmény bekapcsolódik az úgynevezett non-doktori képzésbe is. Három területen szerezhetnek mesterdiplomát a szakápolók. Mi ebben a tanévben három specializációt indítunk, a sürgősségi szakápoló, a közösségi, illetve a geriátriai szakápoló képzést. Mind nappali, mind levelező tagozaton meghirdettük. Ez egy kiemelt kormányzati program, valóban csak három helyen indul, valószínű, hogy jövőre már esetleg négy helyen is lesz majd ez a képzés. Elég szép számmal vannak jelentkezők. És itt két dologra kell mindenféleképpen felhívni a figyelmet. Az egyik, hogy a kormányzat meghirdetett egy úgynevezett Mihalica ösztöndíjat azoknak a jelentkezőknek, akik vállalják
át, mert ez egy nagyon intenzív szakmai képzést jelent, tehát vállalják, hogy végigcsinálják, akkor ők egy nagyon komoly ösztöndíjprogramra pályázhatnak és vehetnek részt, amik végigfinanszírozza gyakorlatilag a képzés teljes időszakát, ez egy másfél év, amiben gondolkodni kell. Pótfelvételi eljárásban is lehet a non-doktori mesterképzésekre jelentkezni 3 egyetemen, itt kivételesen államilag finanszírozott képzésre. A pótfelvételire egyébként augusztus 7-éig kizárólag elektronikus úton lehet jelentkezni azoknak, akik sehová nem kerültek be, illetve nem adtak be jelentkezést a rendes eljárásban. A pótfelvételi során már csak önköltséges képzéseket lehet megjelölni, a szakok többségénél a ponthatárok nem lehetnek alacsonyabbak. A július 26-án meghatározottaknál. A Kelet-Magyarország eladásával már 18 megyei lap került kormányközeli cégekhez, jelentette ki tájékoztatóján Halmi József, az MSZP Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei alelnöke. Az ellenzéki politikus szerint félő, hogy ezek a lapok többé már nem lesznek függetlenek. Halmi József arra is reagált, hogy van a Gáborra a Jobbik elnökének közösségi oldalán illetlen jelzőkkel sértette meg a nyugdíjasokat, akiket Halmi szerint inkább tisztelni kellene azért, amit az országért tettek. A politikus úgy véli, a kormánypárt is többet tehetne az idősekért. A Magyar Szocialista Párt mindig a nyugdíjasok pártján állt, annak idején, mikor behozta a 13. havit, igaz, a gazdasági válság miatt ezt meg kellett szüntetni, de biztosított a törvénybe azt a lehetőséget, hogy a gazdasági növekedéssel ez visszaadható. Ez a törvény ma is hatályban van, a Fidesz ezzel nem él, aki ma kiabált ránk fűt fát, amiatt, hogy ha mi kormányra kerülünk, visszaadjuk a 13. havit, ez a Fidesz 2002-ben 14. havit ígért, se 13. havit, se 14. havit nem adott a nyugdíjasoknak. Különleges látványban lehet része a Nyíregyházi Állatparkba látogatóknak, hiszen megleshetik az Oceanarium nehézsúlyú bajnokait, a cápákat táplálkozás közben. A látványos felvételeket hamarosan láthatják, előtte nézzük a híradó további témáit. Új alapokra helyezve új férfi kézilabda csapat épül Nyírbátorban. A Csapos János által irányított együttes elsősorban saját nevelésű játékosokra akar támaszkodni. A cél az, hogy a Nyírbátor 2 év múlva visszajusson az NB1B-be. A kiesés elkerüléséért harcol majd a legutóbbi bajnok Balkány a labdarúgó megyei első osztályban. Mirgai László együttesétől 13-an távoztak, helyükre 13 fiatal futballista érkezett. A Balkány augusztus 12-én az újonc Tarpa otthonában kezdi a bajnokságot. Különleges látványban lehet része a Nyíregyházi Állatparkba látogatóknak, hiszen megleshetik az Oceanarium nehézsúlyú bajnokait, a cápákat táplálkozás közben. A tengeri halakból álló csemegéket egy speciális csipesszel kínálják a ragadozóknak, amit ők villámgyorsan el is fogyasztanak. Minden alkalommal óriási érdeklődés övezi a cápa látványetetést a Nyíregyházi Állatparkban. Az etetés hetente 2-szer a park Oceanariumában, az üvegfalu alagútban tekinthető meg. Cápáinkat több etetési ponton etetjük, speciális csipeszek segítségével. Ennek lényege az, hogy az állatok egymástól minél távolabb legyenek, és ott fogyasszák el a takarmányukat, így nem tudják egymást megharapni. Jellemző rájuk, hogy étvágytól függően akár 3-5 kiló halat is megesznek egy-egy etetés alkalmával. A takarmányuk az hegből, makrélából, kapelinből, tintahalból és polipból áll. Hogy még ízletesebb tegyük számukra a takarmányukat, általában nagyobb halakat, kisebb halakkal, tintahallal, polippal szoktuk megtűzdelni. Az állatpark 500 ezer literes akváriumában a színpompás tengeri halak mellett dajkacápa, homokpadicápa, valamint 2 homoki tigris cápa él. A nőstény homoki tigris cápa már évek óta az Oceanarium lakója, viszont párja csak a közelmúltban érkezett. A több mint 2 méter hosszú 5 éves hím különleges módon került sóstófürdőre. Kinőtte a korábban otthonául szolgáló varsói állatkert akváriumát, ezért a lengyel szakemberek szerettek volna minél előbb egy nagyobb helyet biztosítani neki. A Nyíregyházi Állatpark munkatársai éltek a lengyelek által felajánlott lehetőséggel, és így találtak párt nőstény tigris cápájuk mellé.
a homoki tigriscápa a mérsékelt, illetve a szubtrópusi tengerek partokhoz közeli vizeiben 200 méter mélységig honos. A hímek átlagos testhossza 2-2,5 méter, a nőstények mérete elérheti a 3,5 méteres hosszúságot is. A homoki tigris úgynevezett szociális cápafaj. Összetartó csoportokban élnek, és bizonyított tény, hogy gyakran koordináltan vadásznak. Táplálékuk elsősorban kisebb csontos és porcos halakból, valamint lábasfejűekből áll. Új alapokra helyezve, új férfi kézilabda csapat épül Nyírbátorban. A Csapos János által irányított együttes elsősorban saját nevelésű játékosokra akar támaszkodni. A cél az, hogy a Nyírbátor 2 év múlva visszajusson az NB1B-be. Utolsóként mindössze 2 pontot szerezve búcsúzott az NB1B-től az elmúlt szezon végén a nyírbátori férfi kézilabda csapat. A városban úgy döntöttek, hogy új alapokra helyezik a korábban sok szép sikert elért sportágat, ezért az önkormányzat a nyár elején megalakította a Nyírbátori Sport és Utánpótlás Nevelő Nonprofit Kft-t. Szakágvezetőként az a Petneházi Zsolt dolgozik a kézilabdáért, aki korábban 12 évet töltött a bátori csapat élén. Abban az időszakban 4 éven keresztül az NB1B-ben szerepelt a Nyírbátor, a legjobb helyezésnek pedig egy 5. hely számított. Most újra az alapokról kell elkezdeni az építkezést. A cél ugye az, hogy újra fölépítsük az egész rendszert. Az utánpótlás csapatoktól kezdve a felnőtt csapatnak az eredménye szereplése a cél. Nem feltétlenül az a célunk, hogy az első évben itt bajnokságot nyerjen a csapat, hogyha a realitások talaján maradunk, ez nem is reális. De az, hogy a minél jobb szereplés és az első 5 hely valamelyikének a megszerzése, ez úgy gondolom reális célkitűzésünk. Amit úgy szeretnénk elérni, hogy újra minél nagyobb számban fölépítsük az utánpótlás a Szivacstól az ifjúsági, illetve a serdülétve az ifjúsági csapaton keresztül, és még azt szeretném elmondani, hogy ez elég nehéz feladat lesz, mert gyakorlatilag ugye az új felállással mindent újra kell építeni, kezdeni, de reméljük, hogy 1 év múlva már sikeres időszakra fogok tudni beszámolni. A szakmai munkát Csapos János irányítja majd. Az edző saját nevelésű játékosokra szeretne támaszkodni a következő szezonban. A keret nagy részét helybeli játékosok fogják alkotni, és több játékossal vagyunk tárgyalásban, amelyek a héten fognak realizálódni. A felkészülés természetesen kész van. Az első 2 hétben napközis turnusban napi 2 edzéssel fogunk készülni, utána a napi 1 edzéssel folytatjuk tovább, és az iskolai időszakban, ugye szeptembertől pedig heti 4 edzéssel fogunk tovább haladni. A nyírbátori csapat kedden kezdte el a felkészülést a helyi oktatási centrumban, ahol a meccséket is játsszák majd Csapos János tanítványai. Az önkormányzat pályázott egy 2 küzdőteres, multifunkcionális csarnok építésére, amely a tervek szerint 2 év múlva készül el. Az új csarnokban már NB1B-s meccseket szeretne játszani az NBSC. A kiesés elkerüléséért harcol majd a legutóbbi bajnok Balkánya a labdarúgó megyei első osztályban. Mirgai László együttesétől 13-an távoztak, helyükre 13 fiatal futballista érkezett. A Balkány augusztus 12-én az újonc Tarpa otthonában kezdi a bajnokságot. Azt sejteni lehetett, hogy a megyei kupa döntővel lezárul egy fejezet a Balkány életében, de arra talán kevesen számítottak, hogy a bajnokságot torony magasan megnyerő csapat atomjaira hullik. A zsinórban 57 veretlen mérkőzés maga mögött tudó együttes edzője, Mirgai László is több ajánlatot kapott, a szakember azonban úgy gondolta, hogy nem csak a sikerek idején van a helye a Balkány kispadján. Sajnos 4-en maradtunk megint. Hát gondoltam, hogy egy pár játékos el fog menni, de hogy ennyi erre nem számítottam. Az az igazság, hogy nehéz helyzetbe kerültünk, csak fiatalokat tudtam igazolni, ilyen 19-20 éves gyerekeket. Elég rutintalanok vagyunk, 13 játékos kellett igazolnom, hogy ki tudjunk állni majd ebbe a bajnokságba, ami nem könnyű volt, és ráadásul ugye 13-an elmentek. Hát nem kell ezt építeni, a kiesés ellen fogunk küzdeni, szeretnénk bemaradni, nagy munka vár ránk. Ez a fiatal csapat nagyon rutintalan, vannak benne ügyes srácok, de bízom benne, hogy a bemaradást el fogjuk tudni érni.
nem szeretnénk úgy járni, mint Nagykáló és Ibrány. Ők is megnyerték a bajnokságot, aztán utána zuhanásra megy a kettőbe, mert őket is szétszették. Úgy látszik, hogy nem érdemes bajnokságot nyerni a megye első osztályba, mert ez az átigazolási szabályzat annak kedvez, a játékosoknak kedvez, lehet így mondani, hiszen minden évben válthatják a csapatokat, és óriási licitálás megy a játékosokért, amiből általában az egyesületek húzzák a rövidebbet. És hát én azt gondolom, nem véletlen az, hogy a bajnokok mindig egy nagy zuhanásba kezdenek. A szakember jól ismeri a megyei első osztály mezőnyét, így tudja, hogy milyen szezonra számíthat 2017 őszén, illetve 2018 tavaszán. A bajnokság szerintem így, ahogy hallom, két csoportra fog szakadni. Ugye nem csak mi küzdünk ilyen játékos fronton, ilyen nehéz helyzettel, hanem hallom, hogy a Tuzsér, a Rakamaz, a Fehér Gyarmat, nagyon sok helyről elmentek játékosok, sokan, és hát nem tudtak úgy igazolni helyettük ugyanolyan szintűt, tehát én azt gondolom, hogy lesz öt csapat, a Sényőt, hát azt, nem, azt ugye az kiemelt, hát azt tudjuk, hogy már MB3-as élcsapattal rendelkezik, ők szerintem torony magasan kéne, hogy nyerjék ezt a megyei első osztályt. Utána a Nagyecsed, szerintem a Vásárosnamény is nagyon erős, együtt maradtak, a Mándok. Én úgy gondolom, hogy ezek biztos, hogy az első öt helyet el fogják dönteni. A többi csapat meg, én azt gondolom, hogy bárki, bármikor bárkit megverhet, és szerintem 6-7-8 csapat fog versengeni a kieső helyekért. A Balkány még a Fehér Gyarmattal és a Bilivel játszik felkészülési meccset, a bajnoki nyitófordulóban pedig Tarpán lép pályára Mirgai László együttese. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket, még egyszer röviden. Kettől péntek éjfélig az egész országra hőségriadót rendelt el az országos tisztifőorvosi feladatokért felelős helyettes államtitkár. Az év eddigi legerősebb hőhulláma miatt az egészségügyi ellátórendszer és a mentőszolgálat terhelése is megnövekedik. A mentőkhöz a nagy meleg miatt eddig átlagosan 10%-kal több riasztás futott be, mint egy normál hőmérsékletű hétköznapon. Idén sincs hiány a magyar dinnyéből, közel két hete tart már a dinnye szezon a megyében, és nem csak a mennyiségre, hanem a minőségre sem lehet panasz. Ebben az évben különösen kiváló a termés, ami elsősorban a kedvező időjárásnak köszönhető. A Nébih kiemelt figyelmet fordít a dinnyék ellenőrzésére, ebben az évben még nem volt minőségi kifogás. A tavalyihoz hasonló létszámban 455 első éves hallgató jutott be a Debreceni Egyetem egészségügyi karára. A Nyíregyházi Felsőoktatási Intézményben már hagyományosan a mentőtiszta védőnő, a szülésznő és a szociális munkás alapképzésre jelentkeztek a legtöbben. Önök a Kölcsei Televízió híradóját látták augusztus 1-én kedden. Friss hírekkel természetesen holnap este is várjuk majd Önöket. Tudósításainkat addig is elérik honlapunkon. Én köszönöm szépen a figyelmüket, viszontlátásra! Folytatódik a kánikula, délnyugat felől továbbra is száraz, igen meleg levegő érkezik fölénk, így fokozódik a forróság. Reggelig derült idő várható, csapadék nem lesz. A déli szél helyenként megélénkül, reggelre általában 18 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben gyengén felhős idő várható, sok napsütéssel, csapadék nem lesz. A déli szél helyenként megélénkül, délutánra 36 fokig emelkedik a hőmérséklet, fronthatás nincsen térségünkben. Nagyon erős UVB sugárzás várható, ezért a déli, kora délutáni órákban ajánlott elkerülni a napon való tartózkodást. A következő napokban is sok napsütésben lesz részünk, a hét végétől alakulhatnak majd ki záporok, zivatarok. A hétvégéig fokozódik a hőség, a hét második felében néhol az országban akár a 40 fokot is elérheti a csúcshőmérséklet, és az éjszakák is alig hoznak felfrissülést. A jövő héten van esélyünk arra, hogy mérséklődjön a forróság. A hét elején érkező hidegfront hatására gyengül majd a nappali felmelegedés.